Akkor elérkezett az idő, hogy az első csoportra fel is konferáljam. Első csoportunk a Cseperedők néptánc csoport Bihar Keresztestől. A Gárdonyi Zoltán Református Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola elhivatott a művészeti nevelés iránt. Fontosnak tartják, hogy a közismereti oktatás mellett minden gyermek találkozzon és ismerkedjen minél több művészeti ággal. Az iskolában 2 néptánccsoport működik, az alsó tagozatos Cseperedők csoport és felső tagozatos Suhancok csoport. Az idei tanévben a Cseperedők a népi gyermekjátékok mellett szilágyság táncaival is megismerkedtek. Ebből mutatnak most be egy kis ízelítőt számunkra. Produkciójuk címe Happ, Happ, Happ. A csoport felkészítői Farni Kovács Mónika, Teremi Anna és Forgács Zsombor. Fogadják sok szeretettel!